Sziasztok! Ma is Segóra recap videót látjátok. Crosshandből vettük, először is vezetés-követés, hogy keressük egymáshoz a kontaktot. Húzás, tolás, ilyenek, hogy aztán vettünk helycserét, illetve tuck turn. Slow, quick, quick, slow, quick, quick. Aztán a mai óra főanyaga, az szintén maradt a crosshandben, 5, 6, 7, hogy slow, quick, quick, crosshandben, sliding doors. Így nyomjuk, quick, slow, quick, quick. Maradunk még a sliding doors-nál, hogyha vezetés. Slow, quick, slow, inch, quick, quick, slow, inch, quick, slow, quick, quick, slow. Aztán bevettük ezt a fordulósat. Sima sliding doors-ba befordulunk, és van olyan, hogy csak a lány fordul. Köszönöm szépen, ennyi volt a